Hát ez kőkemény volt. Szevasz Győző, de jó újra látni. Linda. Hát ez nagyon dögös volt. De ne menjetek el, zsűri az értékeli a produkciót. Hova rohaz? Vagy ez ugye érzed 30 pont, nem kell semmit, tehát te már nem akarsz a zsűrivel szórakozni, elég volt. Ez száz. Ez csak nagyon aláízott a sapinak. Fekete kabát, piros kabit, tudod? Piros kabát, fekete kabát. Emlékszem, hogy a piros kabát a retinámba égett. Egy férfin. Ákos. Na, de Ákos szeretne valamit mondani. Hát minden ott folytatódott, ahol abban maradt, még mindig remek a kémia közöttetek, egy fantasztikus páros vagytok, és ez a dal is az, így van, járatas. Egy igazi rock himnusz hoztatok, amivel Lenny Kravitz annó befutott, és minden szakmai meg közönség díjat besöpört, ha jól tudom, már pedig jól tudom, mert elolvastam a Wikipédián. Szóval, figyelj, hát azt kell, hogy mondjam nektek, hogy a kedvenc párosom voltatok az előző évadban, úgyhogy én a képzeletbeli nagy duett díjat most átadom nektek, mert ugye a második helyen végeztetek. Igazán megmozgattatok itt a közönséget, és szerintem a tévék képernyők előtt ülők is belekezdtek az esti tornába. Nagyszerű volt, köszönjük szépen. Klárika, te azért van a toll a kezed, hogy szeretném mondani valamit, vagy csak ott maradsz? De csatlakozom az Ákos véleményéhez, nekem is ti voltatok a kedvenc párosom, és annyira profik vagytok, és voltatok akkor is mindig, hogy elképesztő, ez akár melyik rockkoncerten megállta volna a helyét, Nyugat-Európában is, Kelet-Európában is, mindenhol Európában, és Amerikában is! De Ázsia a legnagyobb piac. És hát ahogy a Linda énekel, úgy senki, úgyhogy... És na, a Győző pedig nagyon alkalmazkodik. Tibiként te mit üzensz Ausztráliából? Mivel előtte már röpködtek a poénok, így nem is nagyon erőltetném, csak azt akartam mondani, hogy nekem nagyon hiányoztok. De tényleg. Nekem is. Hiányoztok. Milyen volt egyébként felkészülni, mert ugye furcsa, hogyha az ember nem versenyez, hanem csak egyszer kell valahogy fölhúzni a magát 2,5 percre, az milyen? Izgultunk megint, tehát nem, megint olyan érzésünk volt, mint a Satisfaction, tehát az első adás előtt. Ugye te hogy érezted magad? És elszoktunk már az előadás. Nem. De azután megyünk haknizni is kész. És mindig is nagy vágyam volt ezt megcsinálni. De abban nagyon profik voltatok egyébként, hogy továbbra is próbáltok hatni a zsűrire, mert az, hogy hoztátok a hétvégi koncertjeim hangulatát, így felidéztétek, az nagyon-nagyon jó volt. A tömegekkel, ezzel az őrjöngéssel.
Szóval mi volt ez a szám? Tulajdonképpen ezt szerettétek volna elénekelni anno a nagy duettben, mert egyébként nem nyertétek meg Győzőt. Tehát rosszul emlékeztél, majdnem megnyertétek, de végül is nem. Győző, de ez a szám még itt bennetek maradt, vagy ez mostani ötlet volt? Bennünk. De Győző, de miért nem meséled úgy, hogy ti nyertétek? Hát kit érdekel? Én mindig azt mondom, hogy 90-ben megnyertem, aki mit tudott, a zavar, majd rákeresel a neten. Meséled úgy, hogy te nyerted. Kit érdekel? Egyébként ma este 60 pontot adtunk nektek. Megnyertem a nagy duettet. Ha nem tetszik, akkor majd kinetezed, érted? Én nyertem. Megkérdezik, és ebbe a gatyába? Jó a gatya egyébként, én bírom. Nagyon komoly. Krokodil Dandy. Na jó, tehát Szabó Győző, Király Linda, nagyon jó voltatok. Köszönjük szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és hogy ennyire jól felkészültetek.